Na most nagyon fontos, hogy a Genex Mission fenntartja a jogát annak, hogy későbbekben indokolt esetben módosítson a kompenzációs tervén. Tehát tudni kell, hogy egyszerűen a legnagyobb zsenik is megálmodnak különböző programokat, akár az IT-s fiúk is megcsinálják a megfelelő programokat, de az élet írja a forgatókönyvet, és menet közben kiderülnek olyan dolgok, hogy hol kell egy picit a potmétereken tulajdonképpen tologatni, javítani, tehát nagyon-nagyon fontos, hogy elindulunk a KH-tól, és haladunk a céljaink felé, de menet közben elképzelhető, hogy vagy a hálózatépítők érdekei miatt, vagy a cég érdekei miatt néhány változtatást kell csinálni a kompenzációs terven. De ez nagyon-nagyon fontos, hogy ezt fogadja el mindenki, hiszen ez nagyon-nagyon nagy vállalatoknál, más egyéb területeken is tulajdonképpen ez egy bevett szokás, tehát egyszerűen kikerülhetetlen, hogy az élet írt a forgatókönyvhöz kell gyakorlatilag igazítani, minden esetben, jelen esetben ugye a kompenzációs tervet is. Na most, ahogy a Feri mondta, az előadásról felvétel készül, és előtte a poént, amit ugye ideírtam nektek. Tehát nagyon-nagyon szépen kérlek benneteket, hogy ne jegyzeteljetek. Nagyon fontos, hogy figyeljetek. Én nagyon sokszor láttam már embereket jegyzetelni, utána a jegyzeteket nem tudták elolvasni, de mivel jegyzeteltek, nem tudtak megfelelően figyelni. Na most hál' Isten felvétel készül gyakorlatilag erről a dologról. Remélem, hogy el is indult a felvétel rendesen, és a felvételt meg lehet nézni nyilván többször is. Tehát próbáljatok jelen lenni ebben a kis Zoomban, és figyelni, hogy hogyan és miképpen épül az egyik tégla a másikra, az alapokra alapozva, mert nem lesz egyszerű. Hát ugye itt leírtam, hogy egy induló network marketing cégnek a kompenzációs terve az indulási időszakban még várhatóan alakul az igényekhez képest, tehát optimalizálódik. Na most valaki jópofáskodik és belefirkál gyakorlatilag a anyagomba, azt megkérném, hogy ezt mellőzze. Köszönöm szépen. Na, most ezért a mai, tehát a 2025. május 13-ai előadásomban a jelenleg működő kompenzációs terv részleteivel fogok foglalkozni. Az előadás tematikáját képtelenség teljes logikai sorrendben összerakni, ezért lesznek olyan részletek, melyek aktuálisan utalok már, de még nem tudjátok értelmezni azokat. Úgyhogy ezeket a részleteket az előadás későbbi részében fogom pontosítani, pontosan elmagyarázni. Tehát végig kell nézni az előadást ahhoz, hogy minden információ a helyére kerüljön. Most tudom, hogy ez nagyon hosszú lesz, tehát én szerintem el fog tartani körülbelül közel 10 óráig, tehát nem kell megijedni, hangsúlyozom, aki nem tud itt lenni végig, az a felvétel alapján meg fogja tudni nézni az egész képzési anyagot, és ezt a képzési anyagot gyakorlatilag többször is meg lehet nézni, ha vannak olyan szakaszok benne, amit nem ért az ember, hogy vissza tudja tekerni, az illető meg tudja nézni többször. Most természetesen nem mindenki fogja, hát itt pont erről beszélek, amit leírtam, hogy természetesen nem mindenki fogja első alkalommal minden egyes részletét a kompenzációs tervnek megérteni. Ez érthető és nem elvárható, tehát nem nálad van a probléma. Ez nagyon fontos. Tehát a 10-20-30 éves MLM múlttal rendelkező vezetők is sokszor elvesztik a fonalat, tehát első hallásra, és ez nem probléma. Ez nagyon-nagyon lényeges, hogy ez ne zavarjon benneteket, tehát gyakorlatilag többszöri videónak a többszöri megnézésével kell megérteni a teljes koncepciót. Tehát többek közt ezért készül a felvétel, hogy többször is meg tudjátok nézni. Nyilván, ha többszöri megnézése sem értettek néhány részletet, akkor a felső szponzorvonalról segítséget fogtok kapni. Tudom, hogy vannak, akiket az elején nem érdekelnek a részletek, tehát abszolút nem matematikai beállítottságúak, tehát nagyon sokszor nekem volt egy régebbi rendszerben egy vezetőm, aki több év után sem értette a marketing tervet, de nem is érdekelte. Őt az vitte előre, hogy voltak ilyen utazások, mint amit most a Csaba kiírt, és mindig megtanulta, és azt megértette, hogy az utazáshoz mit kell neki teljesíteni, és azt mindig teljesítette, és akkor mindig elutazott, de ezáltal nagyon sok pénzt is keresett, anélkül, hogy értett volna gyakorlatilag a marketing tervhez. Na most nagyon fontos viszont, hogy nagyon sok olyan ember van, mint én, tehát a hálózatos világban, akik az első pillanatok kezdve látni akarják a kompenzációs tervnek a pontos részleteit, és ezáltal gyakorlatilag el tudják dönteni, hogy csatlakoznak-e a hálózathoz. Sel Józsit megkérem, hogy ne garázdálkodjon, mert folyamatosan látom a képernyőn a dolgait.
Jó, tehát nagyon fontos, hogy viszont a hálózatos vezetőket általában igenis érdeklik a pontos részletek, akik meghatározhatják az üzletetek nagyságrendjét. Tehát előfordulhat, hogy valaki nem annyira tudná elmondani pontosan a kompenzációs tervet, viszont a videó birtokában bátran megkereshet bármilyen magas szintű hálózatépítőt is, vezetőt, és gyakorlatilag meg tudja mutatni a videót, és a videó alapján az a hálózatos vezető el fogja tudni dönteni, hogy a kompenzációs terv alapján, ami nagyon fontos az üzlet egészéhez nézve, érdekli a lehetőség vagy nem. Itt az indulásnál és az idők folyamán nem mindegy, hogy hány hálózatos vezető kerül be majd a struktúrátokba. Tehát hangsúlyozom, hogy nagyon lényeges az, hogy vannak nagy múlttal rendelkező hálózatépítők is, vagy középvezetők, és nagyon sokszor egyszerűen nem merik megszólítani a kevésbé rutinos hálózatépítők, mert azt gondolják, hogy ők már megközelíthetetlenek, nagyon jó egzisztenciában élnek, jól megy az üzletük. Na most a való világban nagyon sokszor ez nem így van. Alapvetően nyilván ezek a vezetők benn vannak egy élethelyzetben, és ha valamikor jól ment úgymond a szekér, és jól ment az egész rendszer, ahol dolgoznak, az nem biztos, hogy ma is úgy van. Most ezt nem fogják ugye kifele kommunikálni, tehát én mindenképpen azt javaslom, hogy érdemes bárkit megszólítani, a nagy vezetőket is. Nagyon fontos, hogy egy korrekt információt kell átadni nekik, és nyilván ezek a vezetők a jelenlegi élethelyzetükben tudnak hozni egy intelligens döntést. És lehet, hogy ez a döntés per pillanat nem lesz, de mivel később változhat, tulajdonképpen valami ennek a hálózatépítőnek az életében, vagy új piacok nyílnak, tehát van valamilyen apropó, hogy megkeresd újra ezt a hálózatépítőt, és elmond, hogy hova jutottál pár hónap alatt, merre ment a cég, hol tartunk, milyen piacokat nyit meg. Most lehet, hogy addigra változik az élethelyzete ennek a hálózati vezetőnek, és akkor fog neked igent mondani, azért, mert te korrekt voltál, korrekt információkat adtál el, tehát nagyon fontos, hogy nem kell nagyítani a dolgokat, mindig a megfelelő tudás birtokában korrekt információkkal kell ellátni mindenkit. A kompenzációs terv képzési felvétele egy transzparens eszköz, miért mindenki sikeresen használhat. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy a kompenzációs terv az exakt, tehát kétszer kettő az négy. Ezért ezt egyszer kell jól tulajdonképpen megcsinálni egy oktató anyagban, egy videóban, és onnantól kezdve ezt bárki tudja használni. Mert hogyha valaki megpróbálja elmondani a saját szabadon a kompenzációs tervet, és a friss belépő ugyancsak továbbadja majd azt a kompenzációs tervet, és ismeritek a 7 törpe esetét, a végén már teljesen el fog ferdülni, teljesen más számokról fogtok beszélni, más összefüggésekről, tehát ezért kell a kályha, kell az oktatóanyag, ami videón van, és az teljesen exaktul mindenki számára ugyanazt fogja elmondani, és későbbiekben, ha bárkinek bármilyen problémája van, hogy nem ezt mondtátok, akkor meg lehet neki mutatni a videót, hogy nézd csak a 28. perc, 30. másodpercnél erről a problémádról beszéltünk, és te erre rosszul emlékszel. Na, a GenX Mission a termékes network marketing történelme egyik legsikeresebb, leghatékonyabb, legmotiválóbb, legkorrektebb kompenzációs terv koncepcióját alkalmazza. Tehát nem azt mondom, hogy a legsikeresebb, hanem az egyik legsikeresebb koncepcióról beszélünk. A GenX Mission a network marketing, illetve más néven multilevel marketing szisztémát választotta a termékeinek az értékesítésére, magyarul hálózati értékesítés, illetve többszintes értékesítés. Az idők folyamán a különböző network marketing, illetve MLM cégek kompenzációs terv koncepciói egy úgynevezett evolúciós folyamaton mennek keresztül. És jó esetben az utódok tanulnak az elődök hibáiból, és továbbfejlesztik a saját rendszereiket. Így egyre kifinomultabb és hatékonyabb kompenzációs terv koncepciók látnak napvilágot. A Genex Mission néhány nagyon fontos hálózatépítői partneri szempontot figyelembe véve alkotta meg a saját kompenzációs rendszerét. Na most nagyon sok mindenről fogunk beszélni, de nyilván a teljesíttség igénye nélkül néhány fontos szempontot azért kiemelnék mindjárt itt az elején. Tehát vállalkozási forma nélkül magánemberként is legálisan lehessen tehát építeni a Genex Mission üzletét. Ez nagyon lényeges és fontos szempont. A nettó bevétel jelentős, nettó 55%-ának a kifizetése a partnerek számára már az indulás pillanatától kezdve. Tehát akinek van néhány 10 éves tapasztalata, főleg termékes hálózatok területén,
az nagyon jól tudja, hogy általában úgy szokott a folyamat lezajlani, hogy van egy tulajdonos, van egy elképzelése, vannak receptjei, de általában nem ő gyárt, hanem bérgyártásban gyakorlatilag legyártatja az adott termékeket, és ezáltal elég nagy százalékot a bérgyártónak oda kell adni, és ezt be kell kalkulálni a termék árába. Na most a mi esetünkben egy nagyon szerencsés helyzet van, mert a Polgár Csaba úr 12 éve gyárt táplálékkiegészítőket, és amit a Genex Missionnek szán termékeket, és folyamatosan újabb és újabb friss termékek lesznek legyártva, gyakorlatilag itt egy nagyon jelentős árés megmarad a Csaba zsebében, és ezért tud a nettó bevételből, tehát nettó 100 euró bemegy a céghez bevételként, és ebből nettó 55 eurót vissza tud fizetni a kompenzációs terv alapján gyakorlatilag a hálózatnak. Általában 35-40% szokott lenni a termékes hálózatokban a visszaosztás. Jó esetben, és az már kiugró esetnek számít, amikor 45%-ról beszélhetünk, az 50% az már ritka, mint a fehér hulló. 55% egyetlen egy cégnél találkoztam eddig a 34 éves MLM pályafutásom során. Egyébként ez az 55% tulajdonképpen a puskapor az egész rendszerben, hiszen a hálózatépítőket az motiválja, hogy hosszú távon passzív bevételre tudjanak szert tenni, és ahhoz viszont jelentős százalékot kell visszaosztani, hogy ezek úgy szokták mondani, hogy szemmel látható összegek legyenek. Bármilyen terve van az embernek, akár spirituális, akár olyan különböző charity programokat akar támogatni, mindenhez pénzre van szükség. Tehát az alaplevő szempont az, hogy egy X ideig 100%-os erőbedobással felépítsék egy olyan struktúrát, ami későbbiekben adott esetben már kevesebb munkával is, de passzív bevétel hoz az illetőnek folyamatosan. A szponzorok és a szponzoráltak anyagi érdekellentétének az elkerülése. Erről majd fogunk még egy kicsit később bővebben beszélni, de ez is nagyon fontos. Általában az elmúlt évtizedekben azoknak a hálózatoknak a kompenzációs tervei, amivel én találkoztam, 99%-ban ennek a kritériumnak nem felelnek meg. Tehát nagyon sokszor előfordul, hogy egy idő után a szponzornak már nem érdeke úgymond szponzorálni a direktjét, mert utolérte adott esetben a karrierben, adott esetben levált róla, tehát már nincs szintkülönbség, nincs jutalékkülönbség, tehát még előfordult, láttam már olyat is, hogy az előmenetelben a szponzor a szponzorátját, a direktjét visszatartotta szándékosan és tudatosan. Tehát nagyon fontos, hogy itt a Genex Missionnél ennek a méregfogát kihúztuk, és én azt gondolom, hogy megfelelünk ennek a elvárásnak. Azt mondja, hogy elérhető jutalék ne legyen maximalizálva, tehát nyilván a hálózatépítés az nem egy kötelező történet, ugye ezt már a mormonok nagyon sok 10 évvel ezelőtt kitalálták, hogy úgy hívták a hálózat tagokat, hogy independent distributor, tehát független distribútor, ezzel mindent elmondtak, gyakorlatilag itt nem alkalmazotti munkakör van, itt tulajdonképpen független disztribútorok, az a teljesítményük alapján vannak ugye jutalékban fizetve, és ha többet, nagyobb teljesítményt tesznek le az asztalra, akkor több jutalékot tudnak keresni. Láttam olyan kompenzációs terveket, ahol ez nem teljesen így tudod a matek miatt működni. Itt nálunk végtelen tulajdonképpen a lehetőség, végtelen mennyiségben tudunk újabb és újabb partnereket csatlakoztatni a struktúránkhoz, és ezáltal nyilván a jutalékunk is annak arányában emelkedni fog. A struktúráikban bármely mélységben anyagilag érdekeltek legyenek a partnerek a vezetői kinevelésében. Ez rendkívül fontos ugyancsak, nagyon sok olyan kompenzációs tervvel találkoztam, ahol a 8-9-10 mélységig volt csak érdekelté téve gyakorlatilag a kifizetésben az adott szponzor, viszont a nagy piacok általában a 10. mélység alatt jöttek be, és tulajdonképpen egy tehetséges szponzor minden további nélkül lement volna a 10. mélység alá is szponzorálni, akár fizikálisan is egy másik kontinensre, akár hónapokra elköltözve oda, de hát hogyha a kompenzációs terv ezt már nem
fizeti, akkor nincs értelme, nincs motiváció. Úgyhogy nálunk ez is meg van oldva, végtelen mélységben gyakorlatilag anyagilag érdekelté vagyunk téve, bárhol a struktúránkban találunk, bármelyik országban, bármilyen mélységben egy olyan embert, akihez érdemes oda menni, érdemes felvenni vele a kapcsolatot, érdemes megtanítani a konkrét dolgokkal, a Genex Missionnel kapcsolatosan, akkor ezt meg lehet tenni. Én dolgoztam már hasonló rendszerben, például egy lengyel vonalamnál találtam megfelelő kvalitású embert, 2,5 hónapon keresztül kijártam Lengyelországban, 4 napot kint voltam, egy hétből 3 napot itt, 2,5 hónap után teljesen önjárók lettek, és onnantól kezdve önállóan dolgoztak, és tulajdonképpen én nekem már csak tulajdonképpen, hogy is mondjam, csak megjelenni kellett néha egy-egy nagyobb rendezvényen, mert mindent maguktól csináltak. És ez a szépség benne, és ezután jött a passzív jövedelem számomra is. A partneri pozíció minden jogával bármikor eladható legyen egy harmadik félnek. Nyilván elővásárlási joga van magának a Genex Missionnek, hogyha olyan embernek szeretnénk eladni, aki politikai vagy vallási okokból vagy más egyéb bűncselekményekből adódóan nem fér bele, akkor a Csaba megtagadhatja ugye ezt az értékesítést annak az adott illetőnek. Ne legyenek leváló ágak, ugye erről már előbb beszéltem is, hogy nagyon sok esetben előfordult, hogy bizonyos szinteken utolérték a szponzort, az alatta lévő direktek, és akkor leváltak róla, és onnantól kezdve semmilyen forgalmat már nem hoztak a szponzornak, és azon keresztül semmilyen passzív bevételt már nem generáltak a szponzor számára. Ez itt nem így van. Ha utolérnek bizonyos bónusznál bennünket az emberek, akkor se fognak leválni, és akkor is a teljes struktúra alattunk marad, és gyakorlatilag a forgalom után bizonyos fajta jutalékok továbbra is generálódni fognak. Korrekt teljesítmény arányos jutalmazás legyen, nem feltétlenül az keressen többet, aki előbb csatlakozott, hanem az, aki nagyobb teljesítményt tesz le az asztalra. Tehát nagyon sok rendszer úgy működött, hogyha valaki időben jó helyen volt, tudott csatlakozni az elsők közt gyakorlatilag egy hálózathoz, akkor az már eleve a kompenzációs tervben meg volt írva, hogy ő fogja a legtöbbet keresni. Ez itt nem így van, gyakorlatilag én biztos vagyok benne, hogy aki a legtöbbet fogja hosszú távon keresni a Genex Missionnél, az még nem regisztrált be. Tehát lehet, hogy egy év múlva fog beregisztrálni, vagy ki tudja. Képzeljétek el, hogy lehet, hogy 2 év múlva a Csaba megnyit egy ázsiai piacot. Hát nagyon sokan nem tudják, hogy az ázsiaiak azok nem normálisak. Míg itt Európában behozunk 10-20 direktet, addig Ázsiában képesek több ezer direktet behozni az emberek, tehát nyilván sokkal rövidebb idő alatt sokkal nagyobb pénzeket fognak keresni. A karrierszintek könnyen reálisan elérhetőek legyenek. Ennek az a lényege gyakorlatilag, hogy nagyon sok olyan kompenzációs tervet láttam, ahol a karrierszintek hát egy ilyen elérhetetlen távolságnak tűntek, és nagyon sok ember nem is indult el azon az úton, melyen elérhette volna ezeket a szinteket. Tehát már el sem indult, de már feladta. Tehát itt könnyen átlátható, könnyen elérhetővé lettek téve a különböző karrierszintek, ami motiválja az embereket, hiszen ha elérik ezeket a szinteket, akkor erkölcsi elismerésben is részesednek, tehát ezek nagyon fontosak mindannyiunk számára. Az aktuális örökösödési törvények szerint generációk számára passzív jövedelmet biztosítson. Ugye ez nagyon sok ember számára evidens, de azért mégsem így van, tehát én nagyon sok hálózatot láttam, ahol ez nem teljesen magától értetődő volt. Vannak nagyon-nagyon régi patinás hálózatok, ahol ezek már generációk óta, ez már működőképes, tehát most már a harmadik generáció örökli gyakorlatilag azokat a struktúrákat, amit még az előtte levő generációk felépítettek a számukra. A Genex Mission az utóbbi évek sikeres termékes network marketing cégeinek az egyik leghatékonyabb kompenzációs terv koncepcióját választotta, az úgynevezett hibrid bináris rendszert. Nagyon szeretem a hibrid bináris rendszereket, azt tudni kell, hogy önmagában a bináris rendszerek hosszú távon életképtelenek, viszont a hibrid bináris rendszerek a termékes hálózatoknál rendkívül jól tudnak működni. Hangsúlyozom, hogy a termékes hálózatoknál, tehát például pénzügyi hálózatoknál, adott esetben kriptohálózatoknál, ott gyakorlatilag ezek a fajta kompenzációs tervek nem alkalmasak. Viszont termékes hálózatban az elmúlt évtizedekben jelesre vizsgáztak, és a leghatékonyabb, legsikeresebb cégek ezeket a koncepciókat használták.
A hibrid bináris jutalékrendszer a network marketing piacon létező kifizetési tervek legjobb elemeit kombinálja, könnyen felépíthető, gyors, direkt jutalmazást és hosszú távú passzív jövedelemforrást kínál. Na, ha megnézzük az évi milliárd amerikai dollár forgalmú termékes network marketing cégek kortörténetét, akkor a tények a következők. Na most ezek a statisztikák azért 10-15-20 évre visszamenőleg vannak. Azért érdekes, mert akkor tájt egy Jennynek tulajdonképpen az agyából kipattant a hibrid bináris rendszereknek az ötlete, és ezek a statisztikák Utah államból származnak, ugye a mormon közösség által elindított termékes hálózatoknak a statisztikái, mindegyik ugyanolyan körülmények, környezetben működő cégekről beszélünk, tehát mind Utah államban van, mind termékes hálózatok, és nézzük meg, hogy mi volt a különbség gyakorlatilag a hibrid bináris rendszereknek a javára. Tehát a bal oldalon fogunk foglalkozni azzal a diagrammal, ahol mára már elavult, kevésbé hatékony kompenzációs terv koncepciók statisztikái alapján. Tehát úgy nézett ki, hogy általában ezek a mormon cégek is garázsból indultak, elkezdtek bizonyos termékeket bizonyos marketing koncepcióval, és ahogy múlt az idő, úgy haladtak szépen előre. És általában mindig volt egy ilyen kezdeti fázis, ez egy 5 éves fázis, mire elérték az 50 millió amerikai dollárt per év forgalmat. Ugye ez az 5 évnek főleg az első évek, azok az úgynevezett, hát hogy is mondjam, tehát úttörők törték az utat, tehát amikor még nem igazán volt minden a helyén, nem működött úgy a marketing tervek, nem működött úgy az elszámolási rendszer, még a kiszállításokban is probléma volt, esetleg az alapanyagok elfogytak, várni kellett akár fél évet a termékekre, tehát azért ezt minden egyes hálózati cég végigjárt ezen az úton, a legnagyobbak, a legsikeresebbek is. Tehát körülbelül azt mutatta a statisztika, hogy körülbelül 5 év után tulajdonképpen elérték azt a szintet, hogy a környező államból vagy államokból ki tudtak a egész amerikai területre, tehát az összes államra, vagy esetleg már kontinensen kívülre is terjeszkedni, sőt egy úgynevezett robbanási időszak, ez a következő 5 éves periódus, és általában a következő 5 év végére, tehát a 10. év végére elérték az éves forgalomban az 1 milliárd dolláros forgalmat. Aztán általában jött ugye egy ilyen, úgy hívjuk, egy stabilizációs fázis, amikor már nem olyan dinamikus volt gyakorlatilag a fejlődés, de szépen folyamatosan növekedett a forgalom ezeknél a cégeknél. Aztán nézzük meg azokat a cégeket, akik hangsúlyozom, ugyanolyan gyökerekből táplálkoznak, ugyanonnan jöttek, annyi különbséggel, hogy hibrid bináris kompenzációs tervet kezdtek el használni mindjárt az indulás pillanatában, ami ugye a hagyományos kompenzációs terveknél 5 évbe telt, azt ők le tudták felezni, tehát körülbelül 2,5 év alatt elérték ezt az 50 millió dolláros éves forgalmat, és ki tudtak lépni a szélesebb környezetükbe, jött a robbanási fázis, és az 1 milliárd dolláros éves forgalmat ugyancsak lefelezték, újabb 2,5 év alatt ezt elérték, aztán nyilván náluk is jött ez a stabilizációs fázis. Tehát ha megnézitek a két koncepció közti különbséget, tehát le tudták felezni időben gyakorlatilag a teljesítménynek az elérését. És ez rendkívül fontos a számunkra is, mert a Genex Mission is, ugye, mint már említettük, a hibrid bináris koncepciót választotta, tehát gyakorlatilag előttünk áll most már a lehetőség. Hát itt a Csaba tulajdonképpen egyből közel 20 országban itt az Unión belül indította a vállalkozást. Gyakorlatilag ez rendkívülinek számít szerintem, főleg itt kis Magyarországról, tehát szűkebb Európai Uniós területet már le tudjuk fedni, és a későbbi években már hát nyilván a hálózat majd meg fogja mutatni az utat a Csabának, hogy merre menjen tovább, merre lépjen tovább, mely országban, mely kontinensekre. Tehát ez a folyamat most a globalizációnak, illetve az online világnak köszönhetően már sokkal gyorsabb lehet, mint az elődeinknek ott akár a jutag államból indulva. Na most hibrid bináris rendszer. A hibrid bináris rendszernek tulajdonképpen kétféle nézete van. Itt a bal oldali oldalon mutatom nektek a bináris struktúra fanézetet, a jobb oldalon lesz a személyes struktúra fanézet. Ezt a személyes struktúra fanézetet ezt szokták hagyományos struktúrának is nevezni, szokták unilever fának is nevezni, tehát mi ezt találtuk a legcélra vezetőbbnek, ezt a személyes struktúra fanézet elnevezést. Amit fontos, hogy különbséget tudjatok tenni, tehát ugyanarról a struktúráról beszélünk, de alapvetően kétfajta nézetet fogtok látni. A bal oldalon
egy picit beszéljünk a binárisnak az alapjairól. Ugye van egy adott pozíció, és az adott pozíción tulajdonképpen kettő üres hely van. Van egy bal oldalon, és van egy jobb oldalon. Egyszerűen nincs egy harmadik már mellette, hogyha betelítedik mondjuk a bal oldal is, meg a jobb oldal, tehát hozod az első emberedet a bal oldalra, hozod a második emberedet a jobb oldalra, a harmadik emberedet már nem tudod közvetlenül magad alá elhelyezni, keresni kell a két meglévő pozíciód alá egy üres helyet, tehát abban a pillanatban, hogy betöltöttél egy üres pozíciót, újabb két üres pozíció generálódik alatta. Tehát olyan nincsen, hogy nincs üres hely valahol a bináris fában, mert ahány embert beteszünk, mindig kétszereződik az üres helyeknek a száma. Na most ezeket a bámokat fogadjuk el, hogy ők a szponzoraink, ugye beregisztrálnak bennünket az üzletbe, ugye jobb oldali nézetben, a személyes struktúrafa nézetben nagyon egyszerű a dolog, mert az első mélységben látjuk majd önmagunkat, hogy ott vagyunk. Viszont a szponzorunknak a bináris fájában el kell helyezni bennünket. Most a példa kedvéért úgy döntött a szponzor, hogy a bináris fájában a baloldali közvetlen üres helyre helyezett el bennünket. Na most meghozzuk az első saját kis direktünket. Ugye egyszerű a dolgunk, mert a személyes struktúrafa nézetben ott vannak az első mélységünkben, viszont nekünk is el kell helyeznünk a bináris fánkban közvetlenül magunk alatt, ha van üres hely, a jobb vagy a bal oldalra. Most a példában ugye elhelyeztük a jobb oldalra, és azt vesszük észre, esetleg, nem feltétlen mindig, de elő fog fordulni, hogy mire meghoznánk a második direkt emberünket, azt veszük észre, hogy a bináris fánkban a bal oldalon lévő üres helyünkre oda került valaki. Számunkra ismeretlen ember, ezt tulajdonképpen a szponzor vonalunk tette oda, ezt hívjuk úgynevezett spillovernek vagy idegenlégiósoknak. Nyilván a szponzor már a sokadik, vagy a szponzorvonalon valamelyik szponzor már a sokadik direkt belépőjét hozza, és nekik is kell keresni lefele tulajdonképpen a bináris fában egy üres helyet, és ezt most nálunk találta meg a bal oldalunkon a bináris fánknak, és elhelyezte oda tulajdonképpen ezt az idegenlégióst. Meghozzuk a második direktünket, nyilván már nem tudjuk eltenni a bal oldalra, mert az a hely már foglalt, de semmi gond nincs, mert ugye azt mondtuk, ahogy betelik egy hely, újabb két üres hely generálódik, tehát ezt a második emberünket elhelyezzük az idegen légiósunk alatt lévő baloldali üres helyre. Közben hozzuk a harmadik direktünket, őt meg el tudjuk helyezni mondjuk a jobb oldalunkra. Van egy szabályunk, hogy a bináris fának mindig a külső oldalait építhetjük csak, és mindig legalulra a legelső üres helyre tudjuk elhelyezni gyakorlatilag az újonnan beléptetett emberünket. Aztán lehet, hogy a spilloverben megint kapunk egy idegen légióst, meghozzuk a negyedik emberünket, megkeressük a üres helyet, ugye érdemes megpróbálni kiegyensúlyozva építeni a bináris fánkat, ugye elhelyeztük a bináris fánknak a jobb oldalára, legalulra a negyedik direktünket, hozzuk az ötödiket, azt elhelyezzük bal oldalra, hatodikat jobb oldalra, a hetediket jobb oldalra, és így tovább. A Genex Mission rendszerében nincs korlátozva a direkt partnerek száma, az idők folyamán annyi direkt partnert hozhatunk, amennyit tudunk. Tehát ugye az elején említettem, hogy nincs korlátozva a jutaléknak a maximális kifizetése. Tehát ha az idők folyamán akár egy év múlva, két év múlva, öt év múlva újabb és újabb direkteket hozunk gyakorlatilag be a személyes struktúránkban, és azokat elhelyezzük majd valahol nagyon-nagyon mélyen a bináris struktúrában, akkor egyre több és több passzív jövedelem fog generálódni a számunkra. A Genex Mission az észszerű és hatékony bináris faj építése érdekében nem engedi a befele való építkezést, kizárólag a bináris fa két külső szélének az alján lehet elhelyezni az új partnereket. Ez nagyon-nagyon lényeges és fontos szempont. Tulajdonképpen, hogyha elkezdtek logikusan gondolkodni, hogy egyre több direktet hoztok be a személyes struktúrába, és azt elhelyezitek a bináris fátokba, amikor elhelyeztek valakit, ugye valahol mélységben fogjátok az üres helyre elhelyezni. Tehát, hogyha megnézitek, például itt, hogy a hetest a jobb oldalnak a legaljára tettétek, ezáltal tulajdonképpen a hatosnak, a négyesnek, a hármasnak és az egyesnek is építitek az üzletét. Ezáltal motiváljátok őket arra, hogy tulajdonképpen segítséget kaptatok tőletek, vagy a szponzorvonaltól, és
kevesebb munkával gyakorlatilag, vagy teljesítménnyel ugyanazt a pénzt ki tudják venni az üzletből, mint hogyha mind a két oldalát építenék. Ez nem mindig van így, természetesen, erről majd később egy picit beszélünk, de az a lényeg, hogy azáltal, hogy nem enged befele építkezni a rendszer, így rákényszerít arra, hogy mindig segítsem a már előtte beléptetett embereimet. Jó személyes struktúrafa, a személyes struktúrafában csak azok a partnerek vannak, akiket a személyesen regisztráltunk, illetve az általunk regisztrált partnerek személyes kapcsolati tőkén keresztül regisztráltak, és így tovább lefelé. Jó, tehát ez tőletek nő ki gyakorlatilag ez a struktúra. A személyes struktúrában a felső szponzorvonalról nem küldenek be, ja, bocsánat, kerülnek be partnerek, tehát amiről beszéltünk, spillover, idegenlégiósok. Tehát a spillover és az idegenlégiósok az csak a bináris fában van, a személyes struktúrában mindig csak azok az emberek lesznek, akik rajtad keresztül és az embereiden keresztül kerültek be. Minden partner szélességi korlátozás nélkül az idők folyamán annyi direkt partnert regisztrál maga alá az első mélységben, a személyes struktúrája fájában, amennyit tud, ugye erről már beszéltünk. Az adott partner pozíciója alatti direkt pozíciók száma nincs korlátozva. Ez mindenkire vonatkozik, tehát mindenki gyakorlatilag az idők folyamán annyi szélességet épít, amennyit tud. Minél több direkt partnert regisztrálunk szélességben az idők folyamán, annál nagyobb lesz a passzív jutalékaink nagyságrendje. Amikor teljesen átlátjátok ezt a marketing koncepciót, akkor ezt a mondatot teljesen jól meg fogjátok érteni, hogy igazából ez mit is jelent. Ez a direktjeinkre is vonatkozik, illetve a direktjeink direktjeire, és így tovább. Tehát minden pozíció alatt tetszőleges hely van szélességben, ugye itt most már többször ismétlem magam. A személyes struktúra partneri és vásárlói forgalma nem csak a nettó pontokat generál, hanem a karrier szintek minősülése szempontjából kvalifikációs pontokat is. Hogy ezek a nettó, illetve kvalifikációs pontok pontosan mit jelentenek, ezt egy kicsit később el fogom magyarázni. Tehát még egyszer, a személyes struktúra, partneri és vásárlói forgalma nem csak nettó pontokat generál, hanem a karrier szintek minősülése szempontjából kvalifikációs pontokat is. Az adott partner személyes struktúra forgalmába beleszámít a saját vásárlása is, mely ugyancsak kvalifikációs pontokat is generál a saját karrier szintjének elérése szempontjából. Ez számomra kakuktojás, tulajdonképpen ez egy újítás. Nem találkoztam még egyetlen egy kompenzációs tervnél sem, hogy a saját vásárlásom gyakorlatilag beleszámítana tulajdonképpen a karrier szint elérésébe. Ez segíti gyakorlatilag azt, hogy a esetleges saját vásárlásom előre vigyen a karrier szint elérésében is, és ne kelljen nekem fiktív embereknél megvenni különböző forgalmakat, hogy elérjem adott esetben az adott karrier szintet. Úgyhogy ez mindenféleképpen jó dolog. A bináris struktúra fában egy adott pozíció alatt csak 2 direkt üres pozíció van. Nyilván erről már beszéltünk, de azért ismétlés a tudás anyja. Egy bal oldalon, egy jobb oldalon. Tehát az első direktjeimet el tudom helyezni a baloldali, vagy bocsánat, az első direktemet el tudom helyezni a baloldali üres pozícióra, a második direktemet el tudom helyezni a jobboldali üres pozícióra, vagy fordítva. A harmadik direktemet már nem tudom közvetlenül a saját pozícióm alá tenni, mert nincs harmadik közvetlen üres hely. Ezért keresnem kell mélységben a bináris fában, a külső ágak végén bal vagy jobb oldalon egy üres helyet, ahová elhelyezhetem a harmadik direktemet. Az idők folyamán egyre mélyebben tudom elhelyezni a bináris fában az új direkt partnereimet, és ez a lényeg, hogy az a tény, hogy a bináris fa struktúrában a sokadik mélységben vannak elhelyezve a direktjeim, attól még ugye a személyes fában a direktjeim maradnak. A személyes struktúrafában, itt már írom is, az első mélységemben lesznek. A további új partnerek a bináris fában minden esetben csak az adott partner pozíciójának külső vonalain, bal, illetve jobb oldali ágak végén lévő aktuális üres pozíciókra helyezhetők el, a regisztrációt végző szponzor által, illetve tartályból a rendszer által. Nyilván később beszélgetünk a tartályról. Ugye erről is már beszéltünk, hogy a rendszer nem engedi a befele építkezést,
Az aktuális elszámolási időszakok utáni bináris jutalék jogosultságának az egyik feltétele az, hogy minden elszámolási időszakban az adott partner bináris fájában a bal oldalon és a jobb oldalon is legyen minimum egy-egy az előző havi karrier szintjének megfelelő aktív státuszú direkt partner. Hogy ez pontosan mit jelent, egy picit későbben meg fogjátok érteni. Nem elfogadott, hogy ez az egy-egy partner gyakorlatilag az egyik oldalon van a bináris fában. Különböző elszámolási időszakokban hónapról hónapra nem feltétlen mindig ugyanazoknak a partnereknek kell aktív státuszban lenniük. Tehát ugye megvan, mit tudom én, Béla és Géza egy adott termelési hónapban jobb és bal oldalon, és lehet, hogy Éva és Katalin lesz a következő termelési hónapban aktív a jobb és bal oldalamon, tehát nem kell ugyanazoknak az embereknek lenni. Bináris utalék jogosultságának a másik feltétele az, hogy az adott partner saját pozícióján megvásárolja az előző havi karrier szintjének megfelelő havi termék aktivitási értéket is. Nyilván egy kicsit paramúci a helyzet, amikor még nincs előző havi karrier szint, hiszen lehet, hogy még csak a nulláról azon a héten vagy abban a hónapban indult az illető. Nyilván akkor a beregisztrálásnál ugye egy minimális vásárlást kell majd megvásárolni, ez nettó 30 euró érték lesz, tehát gyakorlatilag ezen a nettó 30 euró értékkel kell rendelkezni azoknak az embereknek, akiknek még nincs előző havi előélete. Minden más típusú jutalékjogosultságnak csak az a feltétele, hogy az adott partner saját pozícióján megvásárolja az előző havi karrier szintjének megfelelő havi termék aktivitási értéket. Tehát többfajta bónusz kifizetésünk van, többfajta jutalékunk van, csak és kizárólag a bináris jutalékhoz kell a saját pozíción az aktivitás, és hogy jobbra-balra a bináris fában legyen egy-egy aktív partnerünk. Az összes többi jutaléknál elegendő a saját pozíciónkon az adott aktuális aktivitási vásárlást megvásárolnunk. Minden új regisztrált partner a közvetlen szponzora tartályába kerül. Ez nagyon fontos. Az új partnereket a tartályból a közvetlen szponzor az elszámolási időszak, ez jelen esetben egy adott aktuális hónap, hosszú távon valószínű, hogy heti kifizetés lesz majd a Genex Missionnél, egyelőre havi kifizetés van, tehát a termelési hónapunk vagy időszakunk az a naptári hónap per pillanat. Tehát még egyszer, az új partnereket a tartályból a közvetlen szponzor az elszámolási időszak vége előtt 24 órával tetszése szerint elhelyezheti a bináris struktúra fában a szabályok szerint. Az adott pozíció külső vonalain, bal, illetve jobb oldali ágak végén lévő aktuális üres pozíciókra, ezt még többször el fogom ismételni, nem feltétlen a regisztrációjuk sorrendjében, ez egy fontos információ. Tehát a havi elszámolási időszak zárása előtt 24 órával kell elhelyezni az embereket. Amennyiben a közvetlen szponzor nem helyezi el időben a tartályból az új partnereket, akkor a rendszer a zárás előtt 24 órával automatikusan megteszi. Még egyszer, amennyiben a közvetlen szponzor nem helyezi el időben a tartályból az új partnereket, akkor a rendszer a zárás előtt 24 órával automatikusan megteszi. Figyelem! Mindenkinek a saját felelőssége, hogy időben elhelyezze a tartályból a direkt partnereit, mert ha a rendszer helyezi el őket, az nem biztos, hogy tetszeni fog. Ezt még egy kicsit boncolgatjuk később. Tehát, hogyha a rendszer helyezi el a tartályból az embereket, akkor az nem biztos, hogy stratégiailag a te elképzeléseid alapján történik, és utólag már nem lehet reklamálni. A rendszer figyelembe veszi a bináris struktúra fa két oldalának az aktuális forgalmát, és minden esetben a kisebbik forgalmi oldalra helyezi el a tartályból lévő új partnereket a regisztrálásuk időrendi sorrendjében. Na most előfordulhat, hogy egy-egy direkted alatt már kialakult egy adott struktúra, mert már közben ők is dolgoztak, még mielőtt eltetted volna. Tehát ezért írtam ide zárójelbe pirossal, hogy az alattuk már esetlegesen kialakult struktúrával együtt helyezi el gyakorlatilag. Tehát az adott oldal külső végén lévő aktuális üres pozícióra. Tehát amennyiben már az adott partner alatt kialakult struktúrát helyezett el a rendszer,
akkor az időrendben következő partnert és struktúráját az előző elhelyezett struktúra végén lévő üres helyre teszi az adott oldalon. Jó, szép összetett mondatok, többször elolvassátok, akkor majd érthető lesz. Abban az esetben is, ha az előző elhelyezésnek köszönhetően a bináris fának a másik oldala lett a kisebbik forgalmi oldal. Na most a bináris fának a forgalmait igyekszünk kiegyensúlyozni, hogy miért, ez majd később ki fog derülni. És ezért nem mindegy, hogy te helyezed el gyakorlatilag ezeket az embereket, vagy adott esetben majd a számítógép, tehát a rendszer fogja elhelyezni, és ezáltal lehet, hogy neked nagyon felborítja a struktúrádat, tehát nem ideális az elhelyezés. A bináris struktúra fába az adott partner alsó vonalának a végére, az éppen aktuális üres helyre a felső szponzor vonalról is elhelyezésre kerülhetnek az általuk regisztrált új partnerek, ugye erről már beszéltünk, ez az úgynevezett spillover, tehát kapunk idegen légiósokat. A bináris fának az az oldala a szponzorvonalunk, amelyik oldalára helyezett bennünket a szponzorunk. Tehát a szponzorunk a jobb oldalára tett, akkor a mi szponzorvonalunk a jobb oldal. A bal oldalra tett, akkor bal oldalunk a szponzorvonal. És a szponzorvonalunkra kaphatunk a felső szponzorvonaltól úgynevezett idegen légiósokat. Tehát egy adott partnernek a bináris struktúrájában előfordulhat, hogy nem csak a személyes struktúrájában lévő partnerek lesznek. Az idegen légiósok forgalma nem generál kvalifikációs pontokat, csak nettó pontokat. Ez nagyon lényeges. Tehát csak a személyes struktúrád generál a karrierszintek elérése szempontjából kvalifikációs pontokat. Ezáltal az ő forgalmuk nem számít bele a karrier szintekre való minősülésbe. Tehát ha te kapsz a bináris fádban a szponzorvonalról idegen légiósokat, az téged a karrierben nem visz előre. Ez lényeges. Figyelem, az tévhit, hogy a bináris struktúra fának csak az egyik oldalát kell felépíteni, mert a másikat majd a szponzorvonal felépíti. A bináris struktúra fának mindkét oldalát fel kell építeni. Ha a felső szponzorvonalról kapunk idegen légiósokat, annak örülni kell, viszont nem elvárható. Nagyon szépen kérek mindenkit, hogy ezt gondolja át. Nagyon fontos, hogy helyén kezeljük, és hogyha üzletet ajánlunk a leendő partnereinknek, akkor ezt nagyon-nagyon korrekten el kell mondani. Sajnos én láttam olyan hálózatépítőket a múltban, hogy egyszerűen azt mondták, hogy figyelj ide, hát a szponzorok felépítik az egyik oldaladat, és a másik oldalat kell neked már csak felépíteni. Hangsúlyozom, ez nem igaz. Tehát mind a két oldalt fel kell építeni, így kell készülni, és hogyha kapunk a szponzorvonalról spillovert, akkor az habatortán is, és nagyon-nagyon örüljünk neki, de hangsúlyozom, nem elvárható. Azt mondja, hogy a Genex Mission által kínált üzleti lehetőség alapja a Genex Mission termékek és szolgáltatások megismertetése, valamint kizárólagosság csak a hálózat partnerein keresztüli értékesítése. Kivéve, ha valaki rátalál a Genex Mission központi weboldalára, ahol a partneri árhoz képest, tehát ugye a partneri árat veszük nettó 100%-nak, ez a nagy kerár, nettó 125%-os áron vásárolhatja meg a termékeket. Tehát itt egy 25%-os nettó felárral tud hozzájutni az adott termékekhez. Viszont illetve ezt nézzük csak meg. Tehát igen, tehát mely nettó 125%-os árnak a nettó 55%-a bekerül a harmadik karrier szintől felfelé a karrier poolokba, majd ezekről a poolokról beszélünk, hogy miért jók ezek számunkra. Tehát nagyon fontos, hogyha valaki rátalál a cégnek a weboldalára, és ott vásárol, annak a vásárlási összegnek, jelen esetben a 125%-nak a nettó 50%-a is bekerül a hálózatba jutalék kifizetés szempontjából. Na most ezen vásárlókat úgynevezett bájereknek hívjuk, viszont fontos, hogy a rendszer egy véletlen generátor alapján kiajánlja az előző elszámolási hónapban aktuálisan senior leader karrier szinten zárt partnerek közt. Ez egyébként a negyedik karrier szinten lévő emberekről beszélünk. Lehetőséget adva ezeknek a senior leadereknek, hogy megfelelő tájékoztatás alapján regisztrálják ezeket az embereket magukhoz, vagy vásárlóként, vagy partnerként, mert az mindenkinek előnyös, tehát a senior leadernek is. Nyilván, ha már négyes karrier szinten van, akkor már
korrekt tájékoztatást tud adni a Genex Mission üzleti lehetőségéről, el fogja tudni mondani az előnyöket, hogy miért regisztráljon vagy vásárlóként, vagy partnerként a rendszerbe. Viszont a Csaba nem akarja ezeket az embereket sem elveszíteni, úgyhogy így teljesen korrektül meg lehet oldva. Ha valaki rátalál erre a külső weboldalra, akkor bekerülhet gyakorlatilag a hálózatban, hangsúlyozom, vagy vásárlóként, vagy partnerként. A Genex Mission kompenzációs terve alapján számítandó jutalékok elszámolási időszaka a Gergely naptár szerint történik, az adott hónap első napjának 0 0 percétől az adott hónap utolsó napjának 24 óra 0 percéig. Az elszámolás az adott hónapban teljesített forgalom és a kompenzációs tervben meghatározott szabályok szerint történik. A jutalékok kifizetése a havi zárást követő 15. naptári napon esedékes. A Genex Mission minden esetben már az indulás pillanatától a nettó forgalmi bevétel nettó 55%-át visszaosztja a hálózatban regisztrált partnereknek a kompenzációs terv alapján. Erről már beszéltünk, viszont ezt nem győzöm eléggé hangsúlyozni, és a hangsúly az 55%-on van. Az adott elszámolási hónapban az aktuális jutalékok számítási alapja a nettó forgalom generált a nettó pontérték, ugye, amit NP-vel jelölünk, és a kvalifikációs pontértéket mi QP-vel jelöljük. Egy nettó pont egyenértékű egy nettó euró forgalommal. A nettó pontok végtelen mélységből generálódnak a személyes, illetve a bináris struktúrából. Tehát ugye emlékeztek, beszéltünk arról, hogy a kompenzációs tervünk lehetőséget ad arra, hogy végtelen mélységben anyagi érdekünk legyen szponzorálni gyakorlatilag bárkit, és ez a lényege, hogy ezek a nettó pontok végtelen mélységből generálódnak mindkét fajta struktúra nézetünkben. Az adott elszámolási hónapban az aktuális karrierszintek számítási alapja a nettó forgalom generálta kvalifikációs pontérték. Tehát itt most a karrierszinteknek az eléréséről beszélünk, hogy hogyan tudunk majd minősülni a karrierszintekhez, és minél magasabb karrierszinten vagyunk, annál komolyabb jutalékra tehetünk szert, egy bizonyos fajta jutalékról, az úgynevezett poolokból, ezt egy kicsit később fogom kifejteni. A kvalifikációs pontokat generál a partnereknek a saját első, a saját további, valamint személyes struktúrájában lévő partnerek és a vásárlók első, valamint további vásárlása. Tehát fontos, tehát QV pontot szinte tehát minden generál, minden vásárlás, ami a személyes struktúrádban történik. Egy QP pont nettó 1 euró forgalomban egyenértékű. QP pontok végtelen mélységből generálódnak, csak a személyes struktúrából. Mint ezt mondtam az előbb, tehát ezt jegyezzétek meg. Tehát a bináris struktúra az másképp működik. Lesznek olyan termékek, szolgáltatások, ahol az aktuális nettó pontok, illetve kvalifikációs pontok aránya a nettó 1 euróhoz képest eltérhet, akár csak időszakosan is. Nyilván ezekről az eltérésekről kommunikálva lesz a cégnek a weboldalán.